Sziasztok, Bisz vagyok, és egy olyan videóval jöttem, amelyet már nagyon-nagyon régóta meg akarok csinálni, csak múltkori stream alatt ígértem meg magamnak is, meg nektek is, hogy na jó, most már itt az ideje ezt megcsinálni. Ugyanis egy éves lett a Titanfall, illetve beigazolódott a teóriának az egyik eleme, méghozzá, hogy jön a Titanfall 2, legalábbis a folytatása, nem feltétlenül ez lesz a neve. Mindenesetre készül a játék, de még sokára jön ki, azért azt meg kell vallani. Szerintem olyan 2016 év végén, de még 2017-be is belenyúlhatunk, tehát még sokára jön ki a játék. Mindenesetre a teóriám az lenne, ne, kezdjük ott, hogy múltkor, tehát tavaly nyáron, amikor publikus volt a TS szerverem, most is publikus, csak akkoriban sokat tudtunk együtt játszani azokkal, akik fel is jöttek. Sokat Titanfall-oztunk, és kérdeztétek tőlem, hogy mi a véleményem a játékról. Jönnek-e még fegyverek a DLC-ben? Én meg váltig állítottam, hogy igen, jönnek DLC-vel fegyverek, mert egyszerűen ez a hibája a játéknak, hogy kevés benne a titán, ahhoz képest, hogy Titanfall-nak hívják, kevés benne a fegyver, ahhoz képest, hogy FPS, kevés benne a tartalom, így echte, és nagyon hamar megunta az ember. Emlékszem, mikor kijött a játék, és játszottam vele először, valami iszonyatosan felpörgetett, nagyon király volt, olyan érzést adott a játék, amelyet még soha semmelyik másik játék nem is feltétlen tudtam aludni azon a napon, annyira felpörögtem. Valami eszméletlen király volt, és ez egészen sokáig tartott, 3 hónapig, tehát érzitek az iróniát a beszédembe. 3 hónapig tartott egy olyan játékkal kapcsolatosan az érzelmem, amelyet több éve várok. És ez mind annak köszönhető, hogy kevés volt benne a fegyver, kevés volt benne a tartalom. Egyszerűen nem volt olyan része a játéknak, amely tovább tartotta volna bennem a pörgést. Ellentétben ott volt egy Battlefield, tökre tele van fegyverekkel, fejlődtél, megszerezted ezt, azt a kiegészítőt, amazt, itt meg nem lehetett annyira ezt véghez vinni. Egyszerűen 14 fegyverrel egy játékot, FPS játékot szerintem nem lehet eladni, de nem feltétlen a Respawn Entertainmentnek, tehát a fejlesztőnek a bűne ez, hanem egyszerűen a többi játék kényeztet el minket tartalommal és fegyverekkel, mert Titanfall-ba nem volt sok fegyver, viszont az összes fegyver egyedi volt, mindennek volt személyisége, és az összes egy illúzió volt, úgymond, tehát nem létező fegyverek, ők maguk rajzolták meg, tehát azt végigvinni azért nem volt könnyű. Mindenesetre én még váltig hittem azt, hogy igenis jön még fegyver a játékba, és nem jött. És ezzel kapcsolatosan van egy teóriám, méghozzá az, hogy azért nem jött, mert egyszerűen ez a játék, a Titanfall egy nagy béta. Miért is mondom ezt? Amikor a Respawn Entertainment elkezdte fejleszteni a játékot, hát elég csóróak voltak, nem kevés pénzt pumpált bele az EA, illetve a Microsoft, viszont meg is volt az ára, tehát csak Xbox One-ra, 360-ra, és PC-re jelent meg, tehát Microsoft platformokon a játék. Viszont ha egy játékot el akar adni valaki, és híressé akar tenni, az multiplatformra. Tehát minimum PS3, PS4 is, és akkor ott vannak még a Nintendo konzolok is, amelyek nem feltétlenül ezekre a játékokra készültek. Minden esetre egy játék nem lehet úgy feltétlen híres, hogy csak egyfajta platformon elérhető, és ezt tudták is a készítők, ezért nem feltétlen pakoltak bele minden olyan fegyvert, amelyet megalkottak pontosabban. Egyszerűen nem akarták lelőni a poént. Ilyen egyszerű. Tehát csináltak egy játékot egy 10 éves motorra, képzeljük el, már 11 éves. Tehát képzeljük el, hogy egy nagyon-nagyon régi motorra csinálnak egy játékot, megpróbálnak minél több helyütt spórolni a költségvetésbe, mert egyszerűen tényleg nem volt sok pénzük. Viszont egy olyan játékot kellett létrehozniuk, amely tökéletes volt. Tehát ami kicsi tartalom benne volt, az viszont legyen jó, és az jó volt. Megtörtént, nagyon sokan megvették, és tisztában volt vele a Respawn Entertainment, hogy egy jó játékot kell csinálniuk, megtörtént. Csak egyszerűen nem volt vele benne tartalom, hogy még tovább játszunk vele, hanem eleget adott ahhoz, hogy mindenki megvegye, akinek tetszett, és aki játszott vele beta folyamán, és ez megtörtént, és nagyon-nagyon sok pénzt bekaszáltak. Például ez a játék indította be az Xbox One eladásokat is, például, és most már ott tart a
Xbox One, hogy PS4-jel versenyez, és ez jó. Tehát az mindenképp jó, hogy fejfej mellett halad a két konzol, mert egyértelműen ez tesz jót a vásárlóknak, hogy minél olcsóbban és olcsóbban lehessen ezeket az eszközöket megvenni, de ezt hagyjuk. Az a lényeg, hogy nagyon-nagyon sok pénz bejött most a This One Entertainmentnek, és már hivatalos is az információ, hogy folytatják a Titanfall-t. Na most az a teóriám, hogy Titanfall 1 az csak egy beta volt, megnézték, hogy ez a future, skiffy, FPS, Titanökkel tetszik-e a népnek. Igen, tetszik. Van pénzünk rá folytatni? Van. Jó, akkor vessük be a Frostbite motort, mert ugye EA alatt forgalmazzák a játékot, tehát elméletileg a licensz meg lehet nekik, és képzeljünk el egy olyan Titanfall játékot, ahol a titánok bemehetnek falokon át és rombolhatnak. Azért az nem semmi. Tehát képzeljük el, hogy még egy csomó potenciál van magában ebbe a koncepcióba, csak egyszerűen nem lőhették le, mert nem feltétlen tudták, hogy ez a játék stílus tetszik-e az embereknek, de most már, hogy tudják, akkor mindent belevetnek a folytatásba, tehát új motor, több titán, képzeljünk el egy olyan játékot, ahol 20 fajta titán van, saját magunk rajzolhatjuk meg mondjuk a fizimiskáját, vagy nem is tudom, tehát annyi potenciál van a játékban, hogy az eszméletlen. Képzeljünk el, hogy rengeteg fegyver van benne, mondjuk egy 30-as, már dupla annyi, még ez se feltétlen sok, de már 30 fegyver 20 titánnal, és minden titánnak más és más fegyvere, vagy mondjuk külön állíthatjuk a lábát a titánnak, hogy az mondjuk fürgébb, de viszont könnyebben sebezhető, tehát eszméletlen fantázia dúsan meg lehetne ezt a játékot valósítani. Úgyhogy én azon a teórián vagyok, hogy a Titanfall egy próba volt, ezért nem is raktak bele sok tartalmat, nem akarták lelőni az összes poént, és koncentráltnak inkább a Titanfall 2-re, abban a pillanatban, mikor kijött a játék, és látták, hogy az eladások mennek fölfele. Úgyhogy ez a véleményem a játékkal kapcsolatosan. Egyszerűen játszottam a játékkal, és nem pörgetett fel, nem voltam benne jó, mert Advanced Warfare-ben ezt az ugrálós, parkűrös mozgást tovább fejlesztették, és ott egyszerűen jobb. Tehát amikor kijött a játék, mondtam, hogy wow, falonfutás, double jump. Kijött az AV, úristen, ez sokkal jobb mozgáskultúrát tartalmaz, mint az a Titanfall. Hirtelen kevergetem a játékokat, de nem szabad. Tehát Advanced Warfare-be a dash-eléses téma, double jumpos téma nagyon jó, sokkal jobb, mint szimplán falon futni és double jumpolni. Ha meg a kettőt vegyítjük, tehát deseléses, falonfutós téma Titanfall 2-ben, azért az még jobban oda cseszne. Tehát értitek a gondolatmenetemet, tehát összegezve a Titanfall 1 az csak egy próba volt, egy nagy beta, ami miatt ki tudtak belőlünk húzni sok-sok pénzt, és ezzel a sok-sok pénzzel tudnak egy olyan játékot fejleszteni, amely olyan Titanfall-t tartalmazna, vagy nem is tudom, olyan titánokat tartalmazna, ami átmenne a falon, meg olyan fegyvereket, amivel mit tudom én, tehát eszméletlen potenciál van a játékban, csak képzeljünk bele, én is így találtam ki ezt a koncepciót, hogy egyszerűen olyan kevés benne a tartalom, hogy nem lehet, tehát akkora potenciál van a játékban, hogy nem hiszem el, hogy valaki csak ennyi tartalmat rak bele, és úgy gondolom, hogy ezért Titanfall 2 ez egy olyan játék lesz, hogy fú, eszméletlen. Minden esetre azt gondolom, hogy a teóriám körülbelül akkor dőlne meg, úgymond, ha kijönne a Titanfall 2, és kiderülne, hogy ugyanannyi tartalom lenne benne, kiderülne, hogy ugyanazon a motoron futna, egyszerűen csak bővítenék, úgy tudom én, 3 darab titánnal, meg 2 darab fegyverrel a játékot, tehát remélem, rengeteg tartalom lesz benne, és nagyon sok olyan challenge, vagy olyan fajta rendszer, ami rávinne minket a játékra, és mindig adna egy újabb és újabb élményt. Hát, reméljük, tehát ennyit szerettem volna a játékkal kapcsolatosan mondani, nem véletlenül nem játszok Titanfall-al, mert egyszerűen AV sokkal jobb, az meg laggol, de most vettem ugyebár plusz 8 GB RAM-ot, majd megnézzük, hogy
hogy megy a játék, tudok-e vele streamelni, tudok-e vele játszani, akkor tudnék fegyverbemutatókat csinálni, azt jó lenne megcsinálni, tehát hamarosan elkezdtem, egy csomót tököltem vele, jó lenne azt is véghez vinni, azt a sorozatot legalábbis, plusz megvannak a DLC-k, nagyon ritkán veszek DLC-ket, de jó, most már volt rá pénzem, oké, akkor most AV-ba fektetek sok-sok pénzt, akkor legyen végig ez a fegyverbemutató, úgy döntöttem. Minden esetre ennyi lett volna ez a videó, remélem értettétek, várom a kommentbe a véleményeteket ezzel a teóriával kapcsolatosan, és remélem igazam lesz, mert a jövő felé kell tekinteni, úgyhogy sziasztok!